alapanyagok. Utóbbit a Spárban mindig megtalálod. És most a Zwilling zöldségkését, lábasait és konyhai eszközeit is. Válaszd te is a páratlan minőséget hihetetlen áron. Gyűjtsd a hűségpontokat, szerezd meg a termékeket akár 97% kedvezménnyel a résztvevő Spár és Interspár áruházakban. És készíts elképesztő vacsorákat otthon. Minőség, szeretem, Spár! Ne! De! Jill? Bill? Ne! Két pasi, meg egy kicsi. Kérek gyorsan 2 nagy tekilát. Ó, nem, én nem akarok... Nem neked lesz. Ó, nem lehet akárki a csaj, akit vársz. Tölts és törődje magad dolgával. Figyelj, Charlie, Egy pillanat. Ugyan. Ha annyi dollárom lenne, ahányszor egy csaj ejtett, elment és férfiként jött vissza, akkor lenne $1. Hozd sorban. Szeretném megmagyarázni. Na és mondom, hogy ki adja meg a dollárt. De vagy csak valami általános alap. Charlie. Igen. Mikor szakítottunk, azt mondtam, nem miattad, hanem magam miatt. Értem. Most már elhiszem.